Sziasztok srácok, én Roy vagyok, és köszöntelek titeket egy mai videóban, ami egy reakció videó lesz, és itt van velünk Levi. Hello! Na, indítsuk is a videózást. Nézzük. Megy a csápó. Kiesik ez a... szegény. Ó, szegény, de... De miért De törik ki a... De ez... Mi volt a bicikliével a baj? Na nézzük. És neki megy. Fogadjunk, hogy neki megy. És elesik. Ez lett volna a másik tippem. Na és akkor... És szegény gyerek, szegény. Rossz gyerek egyet? A csápó. Rajta állt a völgyomból. Érted? Rajta állt. Hú, de megsajnáltam azt az ember. Szóltam. Ne! Az fájhatott. Júj! Az majdnem becsapta a gyereket a hinta. Fogj, hogy be fog szakadni. Azt hittem ráúrik az ágy. Nézzük, kislány. Csinál? Én is csináltam. Én is, amikor kicsi voltam, csináltam ilyet, hogy fogtam magam, azt legurultam a lépcsőn. De az fájhatott azért. Az mi? Az hogy ült oda fel? Az hogy ült oda fel? Felmászott. De úristen, az... Mi történt? Ez Na, nem nézzük. megy a kis traktorra. Megy. És neki megy a fa... szegény. Szegény, ez bele az zibzébe. Bele. Dance. Szegény videós. A kamerát is eltalálj. Mennek lopni. Na, nézzük a csajokat. Jó vagy. Az nagyon fájhatott. Az. Neki az agytól. Na ne. Hova megy? Szegény. Én inkább csak rögök. Na, nézzük az akadálypályás gyereket. De nem gondolnak bele ilyenkor az emberek, hogy ez mennyire fájhat. Mennyire fájhat. Veszted. Rip gyerek. Na. Jó, szegény kislány. De ez mennyire fájhat. De azt nem értem, hogy ez nem tudom, hogy nevetnek rajta. Állítsuk meg egy picit a videót. De érted? Nem gondolnak bele, hogy fájhat ez az embereknek. Igen. Na nézzük. Nézzük ezt a... Jaj. Elcsúszik. Ez még talán. Le fog sétálni az asztalra. Segre. Táncol a kisfiú a karácsonyi rémszarvassal. Szegény. Úristen, ezeknek mi bajok van? Sétál. Nem, ez egészen várható volt. Nézzük, a csaj tanul. Hátra fog repülni. Nézzük. Nézzük. Kiesett a tár. Na ne, ettől én megijedni. Vesztéd. Tudtam. Na. Előre gurul, és masra esik. Szegény, összebeleesni. Én valamikor még jártam kajakozni, akkor volt az, hogy eveztünk össze novemberben. És akkor így... Akkor még nem akart futni, kezdő voltam, és belestem a vízbe. Jéghideg vízbe, és folytattam. Eltörhetett a láb. Az hogy? Azt miért gyerekek, ezt ne próbáljátok ki. Szerintem ezt tudni. Hát én inkább nem vennék pinyát. Mondom, hogy ne próbáljátok ki. Én is. Hoztam neked egy ajándékot, tessék. Most össze is töröm magam. Hát ez olyan jó volt. És rásik a strandra. Na ne. Az ő medencéjük. Kvák. Jú, ez is mekkora szívás, hogy leszakad. Tiszta polárpék ez a hely amúgy. Ez az új.
Hol átvíz? Ez már nem annyira, de... Mit csinál? Szegény, kis régen, amikor kicsi volt, nem is. Neki fog csúszni. Ja, bontam. Neki csúszott. Az nagyon fájtott. Ezt ne haragudj, nem tudom, hogy kipróbáljátok. Na ezt se próbáljátok ki, hogy így nagyon-nagyon a szélére próbáltok állni a ilyen befagyott folyó. Hát az nem is volt pataknak. befagyva. Igen, egy pataknak. És télen, és akkor bele. Nézzük. Ezt se próbáljátok ki. Ez is ilyen nagyon veszélyes, Hát, mert ha esetleg rosszul kanyarodik, új szegény gyerek. Aztán, mi? De mi értelme van kimenni egy szál gatyában, mikor tudod, hogy megfagysz, és igen, is esel. Tehát, hogy rohannál bele a fürö... Nézd meg, mekkora fej. Milyen disznó arca van itt valahol. Mint a mórek. Itt milyen disznó arca van. Itt. Nem tudom, hol mutatja. Reklám. Bocs. Ezekért még nem tudom, hogy kéne ezeket teljes mértékben kiírtani, de nagyon sokan szoktak rám dobálni, úgyhogy ezért ránézést előre. Ne csinálj! Ilyet se csináljátok, hogy ugrándoztok a szökőkút. Télen. Nyáron lehet. Nyáron meg Ez se télen, se nyáron. Ez semmikor. Na jó, télen talán, ha ott van egy ilyen hókupac, mint ennek a csávónak. Aztán közelebb mennek, és kiderülne, hogy csaj. Ez jó, ez csávó. Fekete macska, bal szerencsénk lesz, Levi. Hát kiszakik a börtönből. Az... Szegény. Ez is állatkínzás. Nem. Mondjuk magát kínozza. Önállatkínzás. Önkínzás állatoknak. És ez hanyat fog esni. Itt most igazam lesz. Végül is hanyat esett. Hát végül is hanyat esett. Szegény urasság. Ezt talán télen vízben próbálhatjátok, mi? Nyáron. Bocsánat, nyáron vízben, de télen semmiképpen, hogy ilyen izéken. Csak akkor, ha már nagyon profik vagytok, és biztosak vagytok benne, hogy nem estek el. Hát, nézzük inkább a videót. Nézzük a videót, és nem nézik. Hintázik a gyerek, és át fog fordulni, vagy le fog esni. És ha másikat lelökné. És én mondtam, hogy lelökte. Az Levi, te láttad ezt a videót? Esküszöm, láttad. Nem láttam. Csak annyi jól tippelek. De pedig tök szép lett volna. Csúszik, és neki fog valaminek csúszni. Átesett a buckán szegény. Mondom, hogy neki csúszik. És akkor nem fog jól érkezni, és baj lesz benne. Az eltörhetett. Ne, de miért kell most Miért kell... De miért kell kalapálni az medencét, amikor be van fagyva, és hogy betörjön alattad a jég? Igen, gondolom azért, mert miért törnéd a izéket? Jön a kisgyerek. Gratú. Ne, rá fog esni. És ahelyett, hogy a gyereket menteni, meg át is lépi. Ez milyen csak az... személyiség már a tukát? Nem, mert azért lépte át, mert különben nem teszi rásik. Tehát megmentette. Vovasz, nézzed már. És elrepül alóla az a fánk, vagy mi annak a neve. Levi közben próbálgatja az ördöglakatomat. Amit már egyszer kiszedtem. Hú, de az egy autó? Nem az. Ja, hogy a videó ezt ide rakom gyorsan. Ne. Én nem driftelnék a parkolóban. Ez gyorsan. Ha lenne kocsim. Mármint, hogy én nem vagyok kocsi. De ez itt az ördöglakaton. Majd a videó végén meg fogom mutatni, hogy kell csinálni. Videó végén. Szegény, egy óvoda szerintem. Az valami óvoda lehet. De ez a napocska óvoda.
Angliai napocska. Hát ennek a videónak Nem, vége végül is. is. You will learn more Megnézem, detailed gyorsan. information about the product. Thanks for the support. Only because of you we exist. Átrakom, hanem. Vége is lenne ennek a videónak. Jó, akkor... Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni. Ezt És már mondtad. ha nem tetszett a videó, akkor meg Akkor ne csináljatok fontos, hogy semmit. ne diszlájkoljatok. most meg megmutatjuk még az ördöglakatot. Na, akkor Fogom akkor én a van itt az ördöglakatunk, ugye? 2 ilyen, szög. Összehajított szög. és azt kell vele csinálni, hogy elfordítod, feltolod, Ha valakinek van ilyenje otthon, akkor Nyugodtan. segítségére lehet. ez egy ilyen trollság, tehát, hogy így nem tud átférni, de ha így el van fordítva és lent van, akkor így Akkor átmegy. átmegy. Szóval ez a videó, ez a videó ennyi ennyi is lett volna. Na, nagyon szépen köszönjük, hogy végignéztél. Néztétek, sziasztok!